Sziasztok emberek, Csongor vagyok, és kezdődik a Minecraft Hardcore sorozatom második része. Ugye úgy tartottam, hogy szenet szedek. Ez aztán volt az értelmes mondat, kedves Minecraftosaim. Na szóval, először is köszönöm szépen, azt őket még nem említettem a videóban, az osztálytársaim, akik megtanítottak engem Minecraftozni. Hát már igazából én tanítottam őket Minecraftozni, de ők voltak azok, akik mindenféle különlegességet elmondtak a Minecraftról, meg minden, mert én csak az alapdolgokat tudtam, szóval előre is köszönöm szépen nekik. Aztán meg a nevük Zsindor Attila, Bence Bálint és Mikuska Péter. A legjobb barátaim. Na szóval, szerintem már ennyi kövünk elég lesz, és most megyünk szépen vissza. Aztán pedig csinálok még fákjét, és elmegyek bányászni. Szerintem a következő részben, amikor már nem fogjátok látni. Hoppácska, té! Teszek egy ilyet. Ilyet. Ezért beépítem itt a házamat, minden csúnya volt. Hát áttalálják meg ide. Nem megy, mert most nem tudok ugrani. Na szóval megyek. És sípen csinálok egy kemencét. Kemence. Készen is van. A cuccaimat lerakom a ládába. És felesleges, a szén nem felesleges, azt mindjárt berakom a csőbe. Mégis most felesleges számomra. És ezt berakom. Na. Elnézést kérnék szépen, csak a kamera egy kicsit elmozdult. Most keresünk valamit, amit meg tudunk majd szépen sütögetni, mert már nagyon éhes vagyok. Itt egy malac, gyorsan kinyírjuk. Ha kevés húst ad, én még egy malacot kinyírok. Ez a szok hús. Egyet adott. Vele kopjam majd kicsit a karton. Itt belül. Basszus! Na és most hogyan jutok fel? Nem mennék be oda. Gyerekek! De én nyomtam a shiftet, nem tudom mi baja volt. Ezt zúzott követ, és valahogy neki kell másznom. Mert elkapik a csákányom, nekem végem van a vasért, majd később visszajövök. Nem, most elviszem a vasat. Nehogy már elvigyék a csúnyák. Szerintem nem lehet még kiszedni. Azt még nem lehet kiszedni. Hát egy vassal kevesebb. Szívás! Gyorsan hazamegyek, és akkor ezt most megsütöm. Igazából eszek egy kicsi busikát. Szavasz barátom. Panteske. Egy boldogan néz. Berakom a kemencébe, és megvárom még másod, addig elmegyek azért, hogy tekintményt ott. Olyan finom busikája lesz neki. Ő is keveset ad, még egy tehet kinyírok. Egyáltalán találok. Szavasz tehén bácsikám. A bőröd, olyan finom, meleg bundát adott. Ez gyors volt. Na, legalább te többet adtál. Lassan már kezdek nagyon-nagyon éhezni. És már kéne egy kapa is, mert szeretnénk veteményest csinálni. Igen, még nem eszünk. Ugye ez az egyik készen van. Ez aztán finom volt. Arra még te minden síki. Ez az steak. Ezt majd elteszem útravalónak. Mert még úgy gondoltam, szépen lassacskán elmegyek még egyet.
nem bányászni, de szeretném, hogy a HP-m is feltöltődjön. Ezért inkább elmegyek, nem fát vágni. Inkább elmegyek fát vágni. Megyek vadászni. Fú, az lesz a legmenőbb, hogy találok slime-ot, meg pókot, már tudok ízét szerezni. Lasszút, és akkor azzal be tudok fogni állatokat. Hát te meg kell lesel itten tő. Csirke! Tele van az a hely csirkékkel. Csirke aranybánya! Na gyerünk, na, nézzünk még egy kicsit körül. Én most oda nem akarok elmenni. Szép tavacska is itt van. Na szépen menjünk vissza a házunkhoz. Mert azt hiszem, hogy most ez nem jönne, jó? Ha valaki küldött nekem üzit Instagramon. Most pont leszorom. Na. Szóval. Visszatértünk. És szerintem csinálok egy veteményest. Szedek magot, és tényleg de kövünk, ugye, tényleg van még kövünk, köbből tudok csinálni kőcsákányt, kell bot, ugye, kőcsákányt, azonnal! Kőcsákány. Még kellene még egy kicsit fa, ebből a fából cseszteket csinálunk. Így. Így, így. 4 láda, ez pont jó lesz. Ide tesszük, ide. Ez így jó lesz. Még megyek. Ó, szia malac. Dögög meg. Na, te is elkúszod. Most már ezek a malacok, ezek a huncutak, mert ezek nem vannak annyira sok hús. Most ezek majd répa. Gyilkolok zombit. Jó. Talán lefektet aludálni. Nem tudom. De még szerintem még elmegyek a bányába. Szedek még valami ércet. Mert szeretnék azért már még a mai nap veteményest csinálni. Nem érdekel, hogy mocsokul fog kinézni. Én most szedek földet. A fákján nincsen, de csak most a vasért megyek le. Na, gyerünk! Lassan kiszedjük. Ez ugye nem egy csúnya volt. Szerintem az. Azt hiszem most feleslegesen szedtem földbe. Ez az! De menő vagyok! Baszódj már meg! Ó, de megijedtem! Vanyádas! Nem tudom, most 10 perces lesz a videóm. Így. És akkor már nem folyik be a víz, hogyha ki akarom szedni. Na lassan már fel kéne menni, mert esteledik, és akkor már jönnek a nagyon-nagyon nagy csúnyák, és akkor az már nem lesz jó nekünk. Na most valahogy fel kéne úsznunk. Így. Na már... Ott még van egy kúpő. Jó, nem fogok össze vele.
Na, már lassan 10 perc van, lefekszek aludni, aztán megtalálkozunk akkor majd a következő részben. És akkor majd egy kicsit még folytatom a hardcore részt, oké? Hogy majd legyen nektek egy kis meglepetésetek, oké? Mit akartam? Ja, igen, be akartam rakni a vasat. Mindent lepakkolok, amit most így összeszedettem. Így. Alszok egyet. Utána meg. Hát kezdünk egy kis sütető, musikánk. Ezt gyorsan megesszük. Na. Szóval szerintem ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a második részt. Én Csongorból, vagy most a 2. Channel. Sziasztok!